És a következő vendégem Ercse Krisztina, jó reggelt kívánok, civil közoktatási platform. Hát nagyon sokan készülnek a szombati tüntetésre, nagyon nagy a várakozás, hogy mennyien lehetnek, több ezren, több tízezren, van, aki azt mondja, hogy akár több százezren is. Ön szerint milyen a közhangulat, hogy sikerült az összefogás szempontjából az elmúlt egy hét? Úgy gondolom, a közhangulat az elég erőteljesen felfokozott, és hallgattam és néztem most a híreket, a szalak híreket, illetve tegnap ma Lázár úrnak a nyilatkozatát, tegnap Orbán Viktorét, vagy kikállnak a pedagógusok mögött. Azt gondolom, hogy egy nagyon-nagyon rossz helyzetértelmezés van a fejükben. Egész egyszerűen az emberek, ugye az emberek, az oktatás szereplői, illetve maga a társadalom, minden szinten megtapasztalta azt, hogy ez egyszerűen nem működik, nem jó. Nem jó a gyerekeinknek, nem hasznos, nem jó a mindennapi életünkben, akik bent az oktatásban dolgoznak. Egyszerűen elegük van, és pontosan tudják, mert ők viszont értenek hozzá, hogy mi jó, miért nem jó, és hogyan kellene másképp csinálni, és ezek az emberek most megtalálják egymást. Ön szerint nyilvánvalóan alapvetően oktatási kérdésekben szerveződött ez a tüntetés, hivatalosan nagy részt most is arról fog szólni természetesen. De mennyire jelent általános protest hangulatot? Ugye azt lehetett hallani, hogy csatlakoznak hozzá az egészségügyisek, eddig is Miskolcon csatlakoztak hozzájuk a tömegközlekedési dolgozók. Én például tegnap olvastam, hogy ha jól emlékszem, akkor a pécsi bányászok is buszokkal csatlakoznak. Mennyire kezd általános elégedetlenséget kifejezni? Hát az, hogy a különböző ágazatokból nagyon széles tömegek csatlakoznak, az azt gondolom, hogy arról beszél, hogy ez egész egyszerűen elkezd terjedni. Hát ezek azok az ágazatok, ezek azok a mindennapi ember, tehát nem a kiemelt, kedvezményezett választói csoportoknak jutatott privilégiumokról beszélünk, hanem a minden ember életét érintő közszolgáltatások, amelyek gyakorlatilag nem, hogy nem elégségesek, hanem egész egyszerűen károkat okoznak a mindennapi ember mindennapi életében. Nem tudom, a szervezésben mennyire folyt bele? Pontosan minek azt, nagyon sok minden a szerveződik. Demonstráció, tehát a szombati demonstrációnak a szervezésében mennyire folyt bele? A szombati demonstrációt a pedagógusok szakszervezete szervezi, kapcsolatban vagyunk természetesen, de ők a szervezők. Ön mit gondol, mi lenne a hasznosabb, hogyha maradna a demonstráció szigorúan vett közoktatási témáknál, vagy hogyha kiszélesítenék ezt? Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon bölcs szervezés volt, hiszen megjelenik az a sok-sok szereplő, aki támogatja jelen pillanatban az oktatási területen felhorgat témákat, mozgalmakat, elégedetlenségeket, kifejezik a szolidaritásukat, de egyben azt is kifejezik, hogy pontosan látják, hogy ők is érintve vannak ebben a kérdésben. Tehát ez csak egy tüntetés, ez csak az első demonstráció, azt gondolom. Lázár János üzent önöknek tegnap, azt mondta, mert nem csak az önök szervezetének, hanem általában véve van amennyi pedagógusnak, és azt mondta, hogy ne demonstráljanak, üljenek a tárgyalóasztalhoz, és egyébként is 20%-kal nem fogják emelni a fizetésüket, ezért felesleges tüntetni. Három meglátásom van erről. Az egyik, hogy Lázár János azt gondolja, hogy ők valamiféle kegyet gyakorolnak, vagy adományt vagy adnak, vagy nem. Úgy gondolom, hogy rosszul ülnek a lovon. Tehát itt a társadalomban, akinek elvárásai vannak a saját életébe való belefolyás tekintetében, minőségi egészségügyet, minőségi oktatást szeretnének, attól a kormánytól, aki az ő megbízásukból dolgozik. Tárgyalóasztal mellé azt gondolom, hogy mindenképpen le kell ülni egy olyan tárgyalóasztal mellé, ahol egyenrangú partnerek ülnek egymással szemben, kölcsönösen és előzetesen egyeztetett feltételekkel. Egy ilyen tárgyalóasztal a köznemelési kerekasztal? Semmiképpen. Meg kell nézni a szereplők listáját, és meg kell nézni az oktatási területen mozgó és működő valódi szakmai és civil szervezetek a listáját. Nem fogják tehát nem mondják lenni. Azt, hogy nem kell tárgyalni, csak hogy ez a köznevelési kerekasztal lenne pont az, ahol tárgyalni kell ezt a meg. Egészen kérdezni. Biztos, hogy nem ez a köznevelési kerekasztal az, ahol tárgyalni kell valódi érdemi dolgokról, és amely kifejezi a valódi együttműködési szándékot a kormány részéről. Nézzük az üzenetnek a másik részét, 20%-os béremelés. Kértek önök ilyet? Csodálatos, hogy folyamatosan ezzel operálnak. Nem béremelésről volt szó. A béremelés az, amivel a kormány tartozik a pedagógusoknak, amit évekkel ezelőtt megígért, és több menetben folyósítja
vagy nem, mint múlt szeptemberben is a fizetéseket, azok időnként időnként nem. Egy sokkal átfogóbb követelésrendszerről van szó, ami az egész oktatást érinti, minden szereplőjét, azért, hogy működőképes legyen és minőségi oktatást legyen képes nyújtani a diákoknak, olyan minőségi körülmények között, ahol a tanárok jól tudnak működni. Ez érdekes kérdés egyébként, ez a béremelés, mert hogy nagyon sok fajta összesítés volt, hogy hány pontjuk van. Volt, azt hiszem 12 pontja a tanári követeléseknek, most legújabban van egy 4 pontos tanári követelés, de én is úgy emlékeztem, hogy 20%-os plusz béremelést ezek közül semmelyikben sem olvastam. Nem, azt gondolom, hogy ahányszor arról beszélnek és odaváltanak át, hogy ez az egész elégedetlenség, a pedagógusok béréről van szó, az a közönségnek szól, egy nagyon manipulatív kommunikáció. Ezzel próbálják meg a közhangulatot önök ellen fordítani, mondván, hogy kaptak már béremelést, és tessék, ez sem elég. Pontosan, a sokféle, sok pontban megfogalmazott követelések gyakorlatilag mind ugyanarról szólnak, különböző szintekről ki milyen hangsúlyal érzékeli a problémát, átfogó rendszer szintű változtatásokról, egyáltalán arról az igényről, hogy egy önálló oktatási minisztérium legyen, arról a tapasztalatról, hogy ez a 2011-es köznevelési törvény egy katasztrófa, tessék belátni, illetve arról, hogy a mindennapokban olyan feltétel rendszert alakítottak ki, ahol nem lehet jól működni, és ez nem feltétlenül a béreknek a kérdése, annyiban kétségtelenül financiális kérdés, hogy nincs pénz az oktatásban, és ez is elfogadhatatlan. Ez egészen más, mint arról beszélni, hogy a pedagógusok megint béremelést akarnak, nem, a pedagógusok minőségi oktatás feltételeinek a megteremtését követelik. Sikerült a köznevelési kerekasztalon egy picit egymással nem fordítani a szervezeteket? Például Mendrei László ugye azt mondta, hogy nagyon előremutatóak voltak ezek a tárgyalások, majd utána a saját pedagógus társai háborodtak fel annyira, hogy végül is tényleg töredelmesen bevallotta, hogy revidálnia kell a saját véleményét. Mennyit ártott ez a hétvégi demonstrációnak? Nem tudom, én azt gondolom, hogy Mendrei László nem feltétlenül a kollégáinak a szemrehányásának a hatására, hanem egész egyszerűen annyira akarja ebben az egész mozgalomban, ami az oktatási jobbításáért van, hogy tényleg működjön, hogy ahogyan írta is a nyilatkozatában, pár pillanatok szeretett volna hinni a csodában, de hát nyilván ő egy okos ember, aztán Nem gondolom, hogy egymás ellen fordított bárkit is. Én azt tudom, hogy mindenki egyfelől nagyon becsüli őt ezért az átgondolásáért, és a további együttműködéseken ez a világon semmit nem változtatott. Köszönöm szépen, hogy itt volt ma reggel. Meglátjuk holnap, hogy mekkora lesz a demonstráció. Köszönöm.